Igen, egy kicsit Szabó Tibor és Hercegfalvi Zoli között van egy kis nézetkülönbség, hiszen Szabó Tibi érkezett második hullámba, Hercegfalvi Zoli pedig álló helyzetből ellőtte, és Tibi ezt tette szóvá. Azt vettem még észre, és azt tetszik egyébként, hogy nagyon jók a labdafelszedői a debrecenieknek, tehát az ellenfél 16-osán akármelyik játékosuk esetleg rossz megoldást választ, akkor második hullámba begyűjtik ezeket a labdákat. Tehát most úgy ítélem meg, hogy többet van és hasznosabban az ellenfél tér felén a labda, a Honvéd pedig a kontrákra támaszkodik, és ott Hercegfalvi talán kapott egyet. Nem marad a földön, minden bizonnyal fogjuk látni, mi történt. Vince Zoltán rúgja ki oldalra a labdát, aztán Szabó Tibor menne revansot venni. Reklavál egy keveset Bedénél, lássuk csak. Itt van Hercegfalvi, most vissza Bernát, azt hiszem. Bernát. Ilyen tarkós talán, vagy nem tudom a szakkifejezést. Hercegfalvi rendben van, így természetesen tudja folytatni a játékot. Vas László pályaedző, a Honvéd pályaedzője nyilatkozott úgy, hogy a szombati MTK elleni mérkőzés egy meglehetősen jó főpróba volt, hiszen sikert arattak, és ezzel matematikailag is elkerültek a kieső helyek környékéről. De voltak gyengébb periódusok a Honvéd játékában, és azt hiszem, hogy fontos, hogy erre valaki felhívja a figyelmet. Nem csak, hogy felhívja, hanem elismeri. Tehát Vas Lacival én is beszéltem még a mérkőzés után, és abszolút önkritikusan ítélte meg a teljesítményt, és mondta, hogy a győzelem megvan, azonban, és akkor ugyanazt mondhatta, gondolom, mint neked, hogy bizony elismeri, és megpróbálják kijavítani a hibákat, mert voltak, azt mondta. Ábrahám. Ábrahám tartja egyelőre, befut mögé Ivancsics. Ivancsics üresen volt, de nem kapta a labdát, ez pedig egy labdavesztés. Szidibe, ő tartotta távolabb az embert, amíg Csana érkezett, de érkezett Benjamin is. Benjamin nagyon jó ütemű szerelésekre képes, mint említettem. Schindler. Benjamin, Vince a túloldalon. Ivancsics. Ábrahám, Komlósi érkezett, és szépen csúszott oda. Használta hosszú lábait. Úgy, mint Szimjanics a túloldalon. Igen, ő is nagyon jó ütemű szerelésekre képes, és biztos pont a Kispest tengelyébe. Szabó Tibor a jobb oldalra. Most érkezik a beadás, Balog megtorpan, visszafejelt labda, Ivancsics, még mindig ott van Ábrahám. Nagy lehetőség, egy kicsit elaludt a Loki védelme, Balognak kétszer is védenie kellett, Ábrahám pedig lemarad a földön. Vajon mibe sérült meg, mert nagyon-nagyon súlyosnak mutatja állapotát. Ez volt eddig a mérkőzés legnagyobb helyzete, illetve helyzetei, hiszen az első kísérlet is ugye átjön, Bernát Csaba fölött a labda, ez kapura ment, reflex mozdulat a kapus. Ja igen, most már értem. Komlósinak ott volt a jobb cipője, igen. Hercegfalvi ment ki a jobb oldalra, és az ő helyébre ment be Ivancsics, és aztán ott bizony oldalba rúgta Komlósi ellenfelét. De mint láthatják, már Ábrahám is talpon. Vas László nyilatkozatára visszacsatolva még, miközben láthatják a trófeát, azt mondta, hogy Bogdanovicsnak a helyzetteremtő képessége elsősorban az, ami hiányozni fog majd a Honvédnak, hiszen ők Hercegfalvival mind a ketten nagyon-nagyon jól mozognak vissza és osztanak jó labdákat, és helyette egy más stílusú játékos támadó Ábrahám, de ennek is meg lehet a maga előnye, hogyha egyszer meg tud lógni. Igen, pontosan azért, mert ezt a Honvéd játékában, játékstílusában, illetve ahogy a két támadó érzi egymást, és passzolgatni tudnak egymásnak, ahhoz képest más stílust kell most, más stílus ellen kell játszani majd a debreceni játékosoknak. Illetve, bocsánat, a botnyelvésére, elnézést, csak közben azért akadtam meg, mert nem láttam a szabálytalanságot, és ez viszont ebből a távolságból is veszélyes lehet, hiszen Kis Zoli is nagyon jól rúgja, a Zsuzsák Balázs ballal nagyon jól rúgja ezt a szabadrúgást, és arra is kíváncsi vagyok, egyébként még a mérkőzés elején vagyunk, hogy hány szabálytalanságot enged meg veszélyes zónába, vagy kikényszeríteni a Honvéd és az ellenfele, mert ez is dönthet. Zsuzsák lövi majd, Zsuzsák belővi a sorfalba, pontosabban annak egyik tagjába, Vince Zoltánba. A Debrecen dobhat majd.
Sidibe tenné vissza, Szabó Tibor hozhatja el a labdát, egy hosszú indítás Ábrahám felé, két védővel van ott, Komlósi takarít, Bernát. Kis. Jó becsúszás Vincétől, Benjamin. Ez már szabálytalan, mutatja Bede Ferenc. Benjamin csodálkozik egy keveset. Sárga lap? Csak esélyes a Szabó Tibi is, hogy kihúzza a gyufát, mert nagyon sokat beszél és reklamál a Bede játékvezető döntéseinél, viszont ez Benjamin kapta ezt a sárga lapot. Innen nem tudjuk megítélni, esetleg az ismétlésből. Visszatérhetek még egy mondat erejéig, ugye arra, hogy a stílusa... Hát ez elérte a labdát, ez a becsúszó láb. Benjamin bizony jogosan reklamált. De nem szeretek olyat mondani, hogy játékos jogosan reklamál, mert Szabó Tibi is csak a játékra koncentráljon, mert játszani azt tud. A Benjaminnak pedig biztos, hogy sok szabályos szerelése is lesz. Lehet, hogy ez is az volt. Na lássuk akkor a szabadrúgást a 21. percben. Újra jön Zsuzsák is. Megint Zsuzsák, de most ő gurít, Kis pedig emeli előre a labdát. Hoppá! Ott bizony egy szabálytalanság középen. Benjamin fejéről elég vészesen közelített saját kapuja felé a labda. De aztán láthattuk, hogy igazából ez nem volt veszélyes, ráadásul lökték is. Lökték, igen, ezért Komlósi. Nem sikerült. Komlósi, aki mostanában termeli a gólokat, már 2-nél jár ebben a szezonban, úgyhogy korábban még nem volt egyáltalán NB1-es gólja. 4-szeres magyar bajnok és egyszeres magyar kupa győztes még 2000-ből az MTK-ból. Akkor a kupagyőzelem alkalmával a Vasast verték 3-1-re, a túloldalon pedig most a Honvéd cserepadján ülő László András volt a vesztes félnél a Vasas együttesében abban a magyar kupa döntőben. 22. perc, Tullio. Sidibe ki a bal oldalra, Zsuzsák indul meg, hatalmas lendülettel, jó a szerelés, egyelőre masszívnak tűnik mind a két csapatban a hátsó alakzat. Ivancsics, kicsit lassú a labda, Bernát mellett a visszacsel. Nem biztos. Szabadrúgás. Azt hittem, nem ússza meg Bernát Csaba, mert ugye az előbb is volt egy kis Hercegfalvi elleni afférja. Most Bede biztos, hogy verbálisan közli vele, hogy következő az. Bernát már tagja volt a 2001-ben kupát nyert csapatnak, játszott is a döntőben. Akkor is Balogh János védte a csapat kapuját. Egy megcsúsztatott labda, és Balogh. Azért tetszik nekem eddig ez a mérkőzés, ha szabad ezzel untatni a nézőket, mert mind a két csapatnál látom a szervezett védekezést, a biztonságot, ugyanakkor nem defenzív egyik csapat sem. Tehát ez nem azt jelenti, hogy egyik csapat föladná a támadás lehetőségét, és azt mondja, hogy jobb, hogyha én csak levédem az ellenfél próbálkozásait, hanem mind a két csapat. Nyilvánvaló, hogy pozíciós játékba egyelőre többet mutat a Debrecen, viszont Hercegfalvi gyorsasága, illetve az általad említett Ábrahám esetleg gólérzékenysége, vagy stílusa, az hozhat a Kispest Honvéd kontráiba is.